Üdvözlet mindenkinek! Ma egy különleges epizóddal folytatjuk Port Summer építését, hiszen már a 8. szinten jár a város. Ez a rész egy kicsit más lesz, mint amit eddig megszoktatok. A fontosabb pillanatoknál továbbra is elmagyarázom, hogy mi történnek, de lesznek olyan szakaszok, amikor csak a kellemes háttérzenét fogjátok hallani, így jobban át lehet élni, ahogy a város növekszik és él, éppen úgy, minthogyha ti is Port Summer városában lennétek. Hogyha részletes, tutoriallal egybekötött, teljesen narrált videót kerestek, akkor ajánlom a Port Shadow vagy a Flora sorozatomat. Az előbbinél egy amerikai, az utóbbinál pedig egy európai típusú várost építek fel részletesen egészen az alapoktól kezdve a nagyvárosig. A mai részben ugyanakkor számos olyan dolgot próbáltam ki, amit az eddigi városaimban nem, például nagyon gyorsan sikerült kioldanom a papírgyárat, építettem egy csonkavasutat, valamint meg fogom mutatni nektek Port Summer városát éjszaka is. Tartsatok velem, és ha tetszik a tartalom, akkor dobjatok egy feliratkozást is a csatornára. Már is kezdünk! Port Summer városának a sajátossága, hogy mind a kettő amerikai stílus megjelenik a Region Packs-es tartalmak közül, egyrészről a kelet-amerikai, másrészről pedig a nyugat-amerikai stílus, és ennek megfelelően itt egy lakótelepet kezdtem el kialakítani a Northeast Region Packs-es lakótelepekkel. Nekem kifejezetten tetszenek a Northeast Region Packs-es magas házak is, nagyon masszívnak tűnnek, ugyanakkor mégiscsak van bennük valami fajta kecsesség, ami által lényegében nagyon sok helyre be lehet építeni, de szerintem ez az egyik legjobb módszer, hogyha 3 vagy 4-et raksz le egymás mellett. Hogyha biztonságosan tudtad telepíteni a Plop the Grovelből módot, akkor azt is használhatod, hogyha nem, akkor pedig úgy érdemes megépítened, hogy egyenként 2x4-es high density zónákat húzol ebből a típusból, megvárva, hogy az egyiknek legalább az alapja felépüljön, és utána húzod a másik 2x4-eset. Minden városomban fontosnak tartom a walkability, vagyis az átjárhatóság biztosítását. Itt próbálok minél sűrűbb gyalogút hálózatot építeni, hogy könnyebben tudjanak elmenni Port Summer lakói a házak között, illetve nagyobb távolságokat legyenek hajlandóak gyalog megtenni.
Eljött az ideje annak, hogy a városnak egyetemet építsünk. Az egyetemi épületek közül a leginkább költséghatékonyat választottam ki, a Modern Architecture csomaggal elérhető egyetemet, és természetesen ehhez az új oktatási intézményhez az is hozzátartozik, hogy az itt levő csonkavágányt felszámoltam, valamint a villamosnak adtam egy megállós hosszabbítást is. Ide Northeast Hayden City rezidentálokat építettem, amelyekről azt hittem elsőre, hogy nagyon uralni fogják a környezetet, aztán mikor megépültek, láttam, hogy egészen helyesen belesimulnak a városképbe. Mindjárt meglátjátok ti is, hogy néznek ki ezek. A megnövekedett forgalom miatt, és azért, mert a villamos nem megy be ennek a déli városrésznek a nyugati részébe, itt volt az ideje annak, hogy egy új buszvonalat hozzak létre. Ez a város északi részéből a délnyugati részébe fog majd menni. Íme így néznek ki az előbb említett North American High rezidentálok. Szerintem nagyon jól megcsinálták ezt a csomagot, esztétikai szempontból kifogástalan. Az összes szükséges buszmegálló megépítése után nekiállhatunk a város 2-es számú buszvonalának kijelöléséhez.
Közben besötétítettem, hogy látni lehessen Port Summer városát éjszaka is, valamint megépítettem a városházát is, mivel viszonylag kicsi volt a helyem, ez egyébként egész Port Summer városára jellemző, ezért a francia típusú csomagból választottam a városházát, amely elegáns megjelenésével jól illeszkedik ebbe az amerikai városképbe is. Az express sebességű és kis területű farmépítésnek köszönhetően hamar sikerült kioldani a tejüzemet, amelyet a farmterület déli részére helyeztem el. Bár az elején nagy nehézségek árán sikerült megépítenem az összekötő utat, amely az autópálya felett ívelt át, azonban hamar rájöttem, hogy az éles kanyarulat miatt ez nem számít realisztikus építkezésnek, úgyhogy ezt a felüljárót lebontottam, és inkább az autópálya mentén vezettem el ezt a szervízutat. Most következik a mai városépítés egyik legizgalmasabb része. Marci barátom mindig mondja, hogy ő szereti a csonka metrókat, vagyis azokat a metrókat, amelyek a belvárost kötik össze a külvárossal, azonban nem szelik át a várost,
Úgyhogy én most ide a lehetőségeket figyelembe véve építettem egy csonka vasutat. Habár az elején megszólalt bennem a kis ördög, hogy ugyan meg kéne hosszabbítani ezt a vasútvonalat, azonban a terep sajátosságai ezt nem tették lehetővé, és hiába próbálkoztam vele, a végén rá kellett jönnöm, hogy bizony ez az állomás már örökké fejpályaudvar fog maradni. Cserébe viszont azt tervezem, hogy igazi intermodális csomópontot fogok majd itt kialakítani. Nem megfeledkezve arról sem, hogy a megfelelő összekötő vágányokat beépítsem. Hol most madár kapirgál, ott áll majd a Szentendrei papírgyár, jelen esetben a Port Summery papírgyár, amelynek azonban akkora volt a mérete, hogy még oda a partra sem fért el, semmi probléma, majd itt a gázerőművel szemben létre lehet hozni egy új ipari negyedet. Elég érdekes, mondhatni bűnronda csomópont alakult ki itt a Csonka pályaudvar, vagyis az Újfej pályaudvar közelében, úgyhogy ezt most mindenképpen le kell bontani és teljesen újjáépíteni.
Ismét besötétedett, de most már sikerült kialakítanunk az új kicsi fejpályaudvar környékét, úgyhogy jöhetnek a további állomások is. Ennek az új állomásnak a fa és a vasút szavak összevonásából a Woodrail Station nevet adtam, és majd a negyednek a neve Woodrail lesz. Azonban most jöjjünk át ide, a város déli részére, ahova szintén tervezek egy vasútállomást. Az az elképzelésem, hogy jöjjön létre egy olyan helyi vonatjárat, amely Woodrail-től kezdve félkör alakban egészen eddig a részig, amelyet majd Southmore-nak fogok nevezni, szóval egészen eddig a déli részig közlekedik, és innentől kezdve majd tovább is mehet, hogyha a város már tovább fog növekedni. Southmore Station szeretném igazi intermodális csomóponttá tenni, tehát egy buszállomást is tervezek ide. Ez nem feltétlenül könnyű feladat, hiszen sok mindent kell eltakarítani ahhoz, hogy a buszállomás létrejöjjön, valamint a buszok útvonalát is át kell irányítani Southmore Stationig. Itt csak az egyik busz útvonalát fogom átrakni, a másik az egyelőre maradjon meg, hogy föl tudja tárni ennek a negyednek a nyugati részét. Habár annak nem örültek, hogy eltakarítottam az előző busz megállót, azonban ezt az újdonsült 2-es buszt ide fogom kibővíteni, ez egy ideiglenes végállomás lesz, a későbbiekben majd tovább lehet küldeni a város rész nyugati részébe, illetve akár vissza is lehet fordítani egészen Southmore Stationig.
Természetesen Woodrail Station sem maradhat, közlekedési kapcsolat nélkül. Ide nem buszt fogok bevezetni, azonban itt húzódik a közelben a város eddigi egyetlen villamosvonala, úgyhogy ide beépítek egy közbenső megállót. Itt, akik jönnek a villamosra, le tudnak szállni, és némi rágyaloglás után a vonathoz fognak érkezni. Szerintem nagyon jól néznek ki a City Skylines 2 városai, éjszaka nagyon jól megcsinálták az épületek világítását. Igaz, hogy én még hiányolom azt, hogy lámpákat önállóan is le lehessen rakni a játékban. Reméljük egy következő frissítéssel majd ez is bekerül a City Skylines 2-be. Most már akkorára nőtt a város, hogy ki lehet alakítani az egyes kerületeket. Kezdjük tehát ezzel a viszonylag új kerülettel, amely elsősorban kelet-amerikai típusú épületeket tartalmaz. Itt egészen a farm részig fog tartani a kerület, ennek a neve lesz Woodrail. Ettől délre található Southmore rész, ahol a dél-nyugat amerikai csomag épületeit láthatjuk. Ez az irodás és farmos terület, ennek jobb nevet nem tudtam találni, mint az agrár és az office nevek összevonásából, azt, hogy agro office. Az irodás kerületek elnevezésével egyébként mindig is bajba vagyok. Ez a rész, amely pedig eléggé változatos, bár még kicsit alvóváros, de itt található a főpályaudvar is.
ez pedig, mivel a város jelenlegi keleti részén helyezkedik el, ezért ez az Eastmore nevet fogja kapni a keresztségben. Valamint egy új vasútállomást is építek ide, megpróbálom a kelet-európai típusú vasútállomást lerakni, amely kicsit nagyobb helyet igényel, mint a normál Small Train Station. A gyalogutak persze most sem hagyták érintetlenül a zónákat, de némi korrekció után helyre lehetett állítani az elsőre megrozzant Northeast American épületeket. Akárhányszor ránézek a Northeast American csomagra, csak lelkesedni tudok iránta. Még úgy vettem észre, minthogyha az elmúlt napokban kicsit szebb lett volna a játék egészének grafikája, de lehet, hogy ez csak azért van, mert előzőleg a Memoria Police játékkal játszottam, és most a reneszánszkori épületek után jól esik a modern épületek látványa. Közben már kezd kialakulni Woodrail vasútállomás környéke, amelyet egy pezsgő, nyüzsgő negyednek tervezek itt a város szélén. Egyre nagyobb a városban a forgalom, nyilván azért, mert
sok magas házat építettünk, így a buszsávok kialakítása elengedhetetlen, csak úgy, mint a parkolóházak megépítése. Ezeket azért érdemes kicsit arrébb rakni, annak érdekében, hogy a forgalmat segítő körforgalom is megépülhessen. Minden nagyobb vasúti csomóponthoz, intermodális csomóponthoz érdemes parkolóházat építeni, mivel most már nagyon el vagyunk eresztve anyagilag, ezért úgy gondoltam, hogy ide egy nagy parkolóházat építek, 300-as kapacitásával ez bőségesen elég lesz, hogy egy park and ride rendszert alakítsunk ki azok számára, akik autóval érkeznek, az autót itt leteszik és vasúttal mennek tovább. Az egy másik kérdés, hogy ehhez az előre beépített talajdekorációs elemeket is át kell húzni, illetve ha máshogy nem megy, akkor el kell takarítani. Még mielőtt leraktam volna a South Mori nagy parkolót, azelőtt sikerült elérnem a 9. szintet. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt az érdekes, dokumentumszerű videót. Hogyha tetszett ez a fajta városépítés is, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással jelezzétek. A jövő héten az utazás a világ körül nyárzáró tartalmaként a 10. szintig fogunk felkapaszkodni. Tartsatok velem akkor is. Legyen szép napotok, jó játékot! Figyeljétek az Andrews City Life-ot, hiszen a héten még újabb izgalmas tartalmak várnak rátok. Sziasztok!